Üdvözlök mindenkit ebben az új videóban! Én Rektop vagyok, és ezen a csatornán már igen rég volt videóm, úgyhogy most újra itt vagyok egy videó, és nem is akármilyen játék, hanem a Fortnite-tól. De azt hiszitek, hogy csak simán Fortnite-ozni fogunk, a nagy szart fogunk csak Fortnite-ozni, hanem egyetlen egy meccset fogunk menni, és ha bent vagyunk a top 10-be, akkor nem szívom meg, ha nem vagyunk benne a top 10-be, akkor sajnos megszívom. Ami azt jelenti, hogy pörgetnem kell ezen a kereken, látjátok, hogy mindenféle packek vannak benne, pontosan ezek vannak benne, szerípek, ezerűvek, számoltak, animepek, igazából az összeset beraktam volna az összes packet, de nekem már csomó packet már megvan, mert megvásároltam, úgyhogy ezek a packek, amik jelen pillanatban bent vannak a játékba, ezek még nincsenek meg. Azért 13.500 V-Bucksot nem akartam belerakni, mert nem akarok 25.000 vagy mennyiért V-Buckot venni. Úgyhogy igen, ennyi az egész. Úgyhogy Fortnite OG-ba fogunk menni, ezzel a gyönyörű Midas skinnel, úgyhogy rájtomok a play-re. Úgy igen, mindenféleképpen tessék feliratkozni erre a csatornára is, majd a rendes csatornámon. Egy pózba meg fogom jelenni ennek a csatornámnak a linkjét, úgyhogy meg természetesen itt is meg fogom jeleníteni a rendes csatornámnak a linkjét. Úgyhogy igen, ezen a csatornán már nagyon rég volt videó, közben egy kicsit mesélek, ameddig betölte a játék. Szóval ezen a csatornán már nagyon rég volt videó, 4 évvel ezelőtt, ami hát igen komoly, hogy 4 évvel ezelőtt volt. És gondoltam, most újra visszaadom ezt a csatornát is, nos hát itt is vagyunk, de hát ez még a kezdő lobby. Na jó, nézzük is meg, hogy hova ugorjunk, amúgy merek questet csinálni amúgy? Hát ez nagyon jó kérdés, mondjuk ide Wrestling the Different Melon, Snoop is, ja, hogy ide aha. Jó, akkor ide ugrunk a map szélére, bár mondjuk ez lehet, hogy nem jó olyan ötlet, mert mindenki ilyen tier 10-be, meg ilyen középvárosokba ugranak, és erre felszedi maguk a lootokkal az emberek, nekem meg semmi nem lesz, de nem baj. Amúgy igen, még ahogyan zuhanom, még el szeretném mondani, hogy kijött ugye a Final Fantasy Secret of the Mimic, új FNAF játék, azt is, ha meg akarom venni, és azt is majd ki akarom játszani élő adásba. Meg hát természetesen most letöltöttem a Final Fantasy Security Breach magyarosítását, úgyhogy majd azt is újra ki akarom játszani. Ugye a rendes csatornámon kijátszottam már, úgy 2 vagy nem tudom pár évvel ezelőtt, amikor kijött egyből, de most a magyarosítást letöltöttem le, úgyhogy ezen a csatornán újra ki akarom játszani. Na jó, most koncentráljunk a meccsünkre. Nem akarok venni 5000 éve, nem tudom mennyiért dolgokat. Figyeljünk, itt lesz egy enemy, ott is van. Hova lett? Oké, ez gyönyörűen meg is öltük, fantasztikus. Ezt egyből már el is visszük tőle. Oké. Nyugodtan ajánlatok nekem játékokban, mert szívesen megnézem az összeset, amit ajánlatok nekem. És ki is próbálom akár, úgyhogy nyugodtan ajánlatok nekem játékokat. Mert nagyon szívesen kipróbálom őket. Jaj, de jó. Na jó, ebből a városból menjünk is, induljunk is befelé. Csak azért egy meccset fogok játszani, mert igazából most nem látom többnek az értelmét amúgy. Több meccsnek. Meg hát persze nem akarom többször megszívni akár. De majd meglátom, hogy esetleg megnyerem ezt a meccset, vagy bent vagyok a top 10-ba, akkor lehet, hogy megyek még egy kört. De ha nem, akkor sajnos szívás lesz. Úgy majd akarok csinálni egy locker túrt is majd, tudjátok. Ha megmutatom a Fortnite lockeremet, mert igen régóta amúgy játszok a Fortnite-ot. Úgyhogy majd azt is majd akarok csinálni egy olyan videót. Jó, hát ezeket szépen kiszedjük amúgy, mert
jó jönnek majd a dolgok. Valaki nagyon gliderezik. Hát szerintem mi szedjünk még követ, legalább a küldetés is megy föl. Hopp. Azt hittem, hogy kapok egy kis forward image-et, na jó. Hoppa, ott lövöldöznek, azt mondom, hogy mindenkire rá kell menni, akit éppen csak látunk, amúgy mindenkire rá kell menni. Senkit nem hagyunk életbe, senkit. Ez jó fog jönni nekünk, csak egy ammó van benne. Ott vannak egy kis lootok, azt lehet, hogy fölszedjük. Sőt, föl is szedjük. Mondjuk ezek nem egy olyan de durva lootok voltak, na de mindegy. Már 45-en élnek, ugye gyorsan meghalnak amúgy az emberek. És eddig még csak egy embert öltem meg, hoppá. Szép, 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 let's go! Ott is van, gyerekek. A második killünk a meccsbe. Lehet, hogy ebből 2 meccs fogunk menni, bár mondjuk most nem kiabálom el, mert pont itt van egy ember. Hoppá, hát látszik, hogy a építésem az nem a legjobb. De hogy ráugrottunk egyből, szó nélkül ráugrottunk. Semmi esélye nem volt. 3 embert öltünk meg, és 35-en élnek még. 35-en. Ami nekem nagyon is jó. Ezt szépen kiszedjük, let's go. Ott megnézzük, hogy ott mi van, de semmi. Ezt szépen felszedjük. Aha, itt jön valaki megint. És hallottam a lépteit. Nem, aha. Hol van a pal? Honnan lő? Honnan lő? Ja, ott van, várja, látom. Jó, tört. Ne. Oh, let's go. Na most eléggé megijedtem, hogy meghalok, aztán vennem kell. De let's go, ezt is megöltük. 29-en élnek még, úgyhogy ez eléggé meg lehet amúgy. Miközben ami heal vagy bandage vagy valami jó lenne, medkit. Ilyen Fortnite-osok medkit, közben itt körülnézünk, nem, mert nincs valami nyomorék. Ki mondjuk ránk támadna. És eléggé megijedtem, hogy ebből halál lesz. De szerencsére nem. Egy kis ammo box, igazából nincs sok ammónk, úgyhogy ezt felszedjük. Itt van még egy chest valahol ott fönt, hát én azért nem megyek föl. Nem tudom minek van ilyen reboot kocsi szólóba amúgy. Szólóba minek van reboot autó, na mindegy. Így eléggé megyünk ki a körből megint. De menjünk beljebb a körbe. Vagy mondjuk minél beljebb menjünk, szerintem annál több enemy lesz. 27-en élnek még. Valami hír az nem akarna lenni, amúgy valami itt a port of four, elviszem ezt amúgy, mert gondolkoztam, hogy az első helyre, hogy csak azt fogadjam el így a challenge-be, de nem vagyok egy ilyen pro Fortnite-os, hogy megnyerjem a meccset, úgyhogy ez a top 10, ez pont elegendő. Jó, nézzük is. Ide betörünk ebbe a házba. Salty Springs-be vagyunk. Salty Springs, ide már eléggé jártak, mert ajtó is nyitva, meg minden egyéb. Aha, itt van valaki. Itt nagyon itt van valaki. Hol van? Jön föl. Hol van ez? Hol lett a pali? Hol van? Hova lettél, te nyomorod? Hát ez nagyon jó. Nagyon elbasztad. Aha. Jó, el kell menni. Hiszem el. Nem hiszem el, és 16-nak meghalunk. Ilyen nincs. 16-nak meghalunk. Akkor azt jelenti, hogy
pörgetnem kell. Akkor sajnos pörgetni is kell, és létszi valami olcsót. Létszi valami olcsót, ez micsoda? Ez mi? Szerik pack. Ez mindjárt megnézem, hogy ez mennyibe kerül amúgy. Nézzük is meg, hogy mennyibe kerül ez a pack. Hol is van? Itt lesz, hol van? Itt a szám, Szerik pack. Jó, oké, csak 1500 forint. 1500 forint az egyáltalán nem sok. Jó, meg is vásároltam, és meg is kaptuk a packet. Itt ez a gyönyörű Szerik skin, amit hát soha büdös életben nem fogom használni így igazából. Meg hát ezek a legós hülyeségek engemet egyáltalán nem érdekelnek, de hát ugye challenge volt, úgyhogy igazából ennyi, úgyhogy köszönöm szépen végignéztél, de várja azért a zsír új skinünket, berakjuk, hol van, itt van azért, már így búcsúzzunk el, úgyhogy köszönöm szépen végignéztél ezt a videót, tesz a lájkot, feliratkozást, és találkozunk a következő videóban. Én RedTop voltam, legyetek jók, és találkozunk a RedTop Gaming csatornán, vagy a rendes RedTop csatornán. Sziasztok!